zenét szeretjük a legjobban. Electro, house, dubstep. Minimál, techno. Elektro, mint Andró például. Pont az izgalmas egy ilyen fesztiválon, hogy játszunk itt valamilyen zenét, ide jönnek olyan emberek, akik soha nem hallottak ilyen stílust, és táncolnak, szóval ez a szép a fesztiválban. Kulturálisabb elektronikus zene, mint az Iron Mafia és társai, mint Underboy. Nagyon szeretem a hip-hopot. Mindenféle, drum and bass, talán még rocka is találkoztam. Tuc. Amit legtöbb helyen csinálnak, az egyszerű uc-uc. Duc zene! Uci jobb. Az uci jobb. A tuc meg az uci között az a különbség, hogy többen a C. Igazából az van, hogy vannak ilyen stílusjegyek, amik itt tipikusak. Mit tudom én, a beatsin a house-ban, ami mindig van ez a és akkor ez például a technóban nincs mindig, de alapvetően tök ugyanolyan 4/4 zene, inkább a zenei stílus, ami megkülönbözteti. A technó keményebb, a house az inkább táncosabb, a trance meg tütyi. Hát a dubstepnél határozottan ez a durva basszus, ez nagyon ütős, ehhez kell türelem, hogy az ember ezt kibírja. A dubstep az ilyen! Az elektro meg mondjuk ilyen lightosabb. Diszkó nekem. Hát inkább a diszkója. Még az én életkoromban talán az, ami legmenőbb ilyenkor. Diszkó minden hétvégén, aztán kész. Minden nap van egy csúcsprodukció, amit szeretünk. Például mi az? David Guetta. David Guetta. Megyünk gosszipra, getta, tegnap, dubstep. Csak DJ-ből van kedvencem. David Guetta. A 80-as évek elektronikus zené, mit tudom, egy Daft Punk, ezért is szeretem marhára a Gettát, mert ez nagyon megtalálható benne ugyanaz a fajta stílus. Hány BPM-mel nyomják? Mi? A megahertz a különbség, a megahertz. Hát minél magasabb, annál durvább. Drum and bass 170, breakbeat 140, house 130-tól 120-ig, meg a trance is, meg a techno is. Szóval 4/4, azok ugyanolyan tempójúak alapvetően. Van, aki csak bulizni jön, és ami tetszik neki, arra nyomja. Van, aki azért annyira meg tudja különböztetni, hogy ez az-e, amit ő szeret, vagy nem. Aztán van az, aki nyilván kattog ezen, és akkor ő fölismeri, hogy ez melyik szám. Igazából, aki már fölismeri azt a számot, amit játszanak, az már majdnem DJ a mai világban. What is techno? I think that techno is God, and God exists is in Balaton. This is God.